King Kong! Így köszönünk el a Gong Rádió Gyömrőtől, köszönöm Tomi, hogy belemászol a képbe. Úgysem durran Gyömrő elsőre. FM Egyesület újjá alakulunk, igen, hello, Nem hello. fog, figyeljétek, nem durran elsőre a pesgő. Mi nem törjük az üveget, mi Kedves nőjük. gyömrőiek, akik itt együtt zokognak velük, mindazok, Így van, így mindazok a búcsúzik, így tüntetők, búcsúzik, akik... figyelj, figyelj. A szemedre vigyázz! Nem puk lesz, hanem gong. Szóval értünk, nem tüntettek, mint a slágerért meg a Danube. Gyerekek, figyelj. Nem rázzuk, utána rázzuk. Egy nagy gongot. 3, 2, 1. Gong! Ej, mi van? Nem normális. Bekúgtál a gyereket, tőzsd meg a pohár mellé. Úgyhogy a te poharan. Ez meg az enyém. Isten, te mekkora egy farok vagy. Ezt majd kisipoljuk. Akkor most már egyet kikúrtad az utcára. Nem, ezt odaadom valakinek.